itt egy ilyen rap verseny lesz. 36 darab zenekar fog fellépni egymás után. Előkészületek folynak még be, még szerelgetnek, de már itt az emberek azért kint várnak arra, hogy előbb-utóbb bebocsájtást nyerjenek. Kuka lesz a mai nap a műsorvezető, én meg a háttérre pedig a szálakat összefogom. Gyertek meg! Jönnek az emberek? Hogy állunk? Jönnek az emberek. Ez a srác, ő a hadmérnök bácsi. Ugye a televízióban jól nézen ki minden, ezért elég sokat kell itt mellózni, de hát jó dolgoznak, rendesek, meg hát ki vannak fizetve. Ő a Bognár Józsi. Elég szégyen ezt így mondani, mert nem szerettem volna szembesülni vele, de tulajdonképpen rajtatok nőttem fel. Na hát ennyi. Hát vannak, csak rajongókkal dolgozok. Itt az ebéd. Magyar embernek magyaros pizza. Ez enyém van, csak ide? Tessék. Itt van a számcíme, kiolvasod? Nem mondd el te, vitatkoztam a cseresznyefával. Miről szól a dal? Hát ezt elmondani nagyon nem lehet, de hát majd meghalljátok. Szóval ez egy megtörtént esemény. Megtörtént eset, igen, és ezt érezni kell. Ez egy olyan dal szerintem, hogy elmesélni nem lehet, tehát végülis egy olyan szerepet játszom benne, hogy konfliktusom volt a cseresznyefával, tehát ilyen metafora, hogy megszemélyesítem a cseresznyefát, aztán erről írtam ilyen történetet, hogy szomorú véget ér a konfliktusunk következtében a cseresznyefa. Hát amilyen nagyon durvább című, talán valami zsiráfot loptam a gyógyszertárból, vagy bújócskáztam a villanyszámlással, de ő beszorult a kéménybe, meg amikor félrenyeltem a gepárdot, tehát van egy-két ilyen kicsit irreálisabb, szürreálisabb nóta. Még ráfők, hogy ő egy erdélyi induló, és hozott magával egy hangszert is, meg szabad nézni, hogy ilyen hangszert. Focskos számból, ritka fogak néznek rá, de találtam olyan asszony, ki erre is ezer csókot áll. Jó lenne Istenem a Dunából is jó, pálinka folyna, akkor a maszkura is mindig. Részegre vett volna, mert sírva még a magyar. Dallamom is könnyes, amíg nincs igazság, még egy pohárat tölthetsz. Ez a fiú, aki itt jön, ővel szoktam ilyen színpadon fellépegetni, őt Kukának hívnak. VIP-s is vagyok, és staffos is vagyok. Új technikusi munka, az operatőr sörét cipelem, mert ez a legfontosabb feladat. Így áll Presta. Ez a kassa, valamint kezemben is van. Arra jogosít, hogy ide be a hátsó VIP helységbe az ember bejöjjön. Itt van étel, ital, nők. Na jó, nők nincsenek. Én elsősorban csajokat nézem, hogy ki milyen csajokkal jön. Eddig 2 darab volt a színpadon, de elsősorban azt a 2-t néztem. Mivel én is rappelek, meg én is végigjártam azért ezt a ranglétrát, meg ezt az egész ceremóniát, hogy lehet innen egy tehetségkutatóról indulni, ezért van rutinom, hogy mit kell figyelgetni. Nézem ugyanúgy a zenét, a szöveget, nézem a színpadi előadást. Eleinte románul rappeltem 2,5 évig, aztán rájöttem, hogy az anyanyelvem jobban ki tudnám fejezni magam, és többé nem lenne szükségem szótára, meg nyugodtan leírhatnám, amit akarok. A legfontosabb, hogyha valaki jó szöveget akar írni, akkor minden évben egyszer nyáron a Balaton mellé le kell menni egy kannibáltáborba, és ott nagyon sok jó ötlet jut el az emberek eszébe. Zajosak a rideg, mindenki elfigyel rá, hatolnak a büdek, tegyen mindenki rá, gyere, a kis figyelj rá, mindenki bólítson rá, mindenki bólítson rá. Egy olyan szöveget, vagy olyan számot készíteni, ami a közönségnek szól, hogy a közönséget győzze meg. Szóval elsősorban magának csináljon egy ilyen művészkedő számot, akkor számíthat igazándiból nagy sikerre, hogyha a közönségnek játszik. 188 darab dalt kellett végighallgatnunk a szegény zsűrieknek, azért az a kemény, és abból a 188 darabból most kiválasztottak ugye 36-ot, őket megnéztem élőben is, és most ebből a 36-ból most 12-t ki kéne választaniuk, hát én nem lennék az ő helyükben, most ez elég igaz. Egyébként jól sikerült a buli, kint Marha Nagy Kánikula volt, aki eljött, az tényleg ilyen abszolút hip-hop fanatikus. Én tudni nem jöttem volna, én inkább mentem volna standard, hülyeség volt eljönni, ilyen fialasztóban, egy lukba,
föld alá, vagy víz alá, vagy nem tudom, hogy hol. Na mindegy, röviden csak annyi a buli. Egyébként jó volt a buli, aki eljött, az jól érezte magát. Volt, én úgy érzem, hogy 5 nagyon, nagyon erős produkció, és volt még egy 10 még mellett, ami ebből lesz még azért valami. Szurkolok mindenkinek, hajrá! Azt hiszem teljesen névsor, ha nem, ha valakit kihagytunk, akkor majd külön megtapsoljuk e-mailbe vagy valahogy. Mondom akkor, hogy kik azok, akik biztosan maximális pontszámmal, azért ezt hozzáteszem, tehát ketten vannak, akikre maximálisan a zsűri minden egyes tagja voksolt. Fullánk és háborgató maszkura. Remélem, hogy tetszett, élveztétek, ez volt a mai napra. Rólunk egy kis csokorral. Láthattátok, ilyennel is foglalkozunk, tehát a tehetségkutatással. Lassan itt mennek haza az emberek, ti nem menjetek sehova, nézzétek továbbra is az 5-ös csatornát. Jövünk még! Hello, Csumi, csávcső, van mellett távcső, ha nincs mellett távcső, hello, Csumi, csávcső. Szia, merre mész? Hova mész? Koncertre! Jó van. Be kéne szállni a benzinbe akkor, jó? Jó. 200 forinttal. Gyere kis csillag erre! Szuper! Cuki ez a kis topp, ami rajtad van, hallod? Na, gyakran szoktál is toppolgatni? Felszoktunk venni ilyen csajokat, nem ilyen rajongó. Környékén? Rajongó csajokat. Ismeri az Animal Cannibals együttest? Valamikor 90-ben jártunk itt először, itt jobb kész fele volt egy műfház, és ott léptünk föl, és az volt az érdekesség annak a bulinak, hogy kb. Egy ilyen 60-an voltak ott, és mindenki be volt öltözött takarítónőnek. Még egy ilyen suli buli volt, ilyen farsang, és akkor olyan futott az a számunkra, hogy nő, takarító! Nő, már nem is lesz, nem is nyomjuk. És vannak a fotóink is, és hát öröm megnézni mindig a 60 darab takarítónőt. Zseniális volt. Első és legfontosabb szabály, aki a megbeszélt időponthoz képest 5 percet késik, 5 percen túl, minden megkezdett 5 percen túl, egy-egy jégkrémet vesz a többieknek. Ezen ma már túl vagyunk, mert hogy késtem. Nem az én stílusom, nem az én világom az Animal Cannibals. A Hangyak a gatyákban című filmnek a zenéjét. És tetszik? Jó, igen. Tudsz belőle idézni pár sort? Nem. Erősen kéne gondolkozni, de úgy héten nem ugrik be. Én szeretem jó pár zenéjüket, mert én szeretem úgy alapból rap zenét, meg a hip-hopot. A vonaton irány a Balaton, a hőségbe szengek szálljanak szabadon. Feltűnik a kalauz a magon végén, jegyeket kérünk, adjuk már végén. Magyaráz és közbenek alapján, csekket tölt ki bűnvetésként. Kiek igazol a nyaink adatai alapján, amik hamisak a csak kedvéért. Na itt már azért érződik az, hogy a város felkészült ránk, tehát én így beleszippantok a levegőbe, és érzem, hogy ott például a sarkon ott már kanibál rajongók készülnek arra, hogy jönnek a fellépésünkre. Például a baseball sapkás úriember az egyértelműen azt jelzi, hogy ő egy rappes kollega, elhozta az egész családot. Meg a pólón az övtáska az is jelzi, tehát a baseball sapka és a pólón az övtáska. És egy ilyen tipikus rajongók is intek nekik, hogy szevasztok. Szevasztok rajongók. Ciao, sziasztok. Szevasztok. Most nem vettek észre. Ők már a fellépésre érkeznek. Annó én az egyik osztálytársammal, Uborkával alakítottam meg az Animal Cannibals nevű formációt. Persze másolásképpen, mert ugye én elkezdtem rappelgetni, és megirigyelték, hogy én milyen jól rappelek, és akkor ők is alakítanak egy zenekart. Na! Nyilván hát megkérdeztük a Ricsitől, hogy hogyan lehetnénk sztárok, és akkor alapítottuk ezt a zenekart, és bevettük őt is, mert hát úgy éreztük, hogy hárman jobban lehet tolni ezt a szekeret, aztán a egyik motorunk, Uborka, ő akkor kivált, és már csak ketten maradtunk. Ja, 1991-től, vagyis, na most ezt számolt, itt 16 éve ez a formáció. 75-ben születtünk mind a ketten, és a Ricsi 11 nappal idősebb nálam. Mi a véleményük a punk stílusról? A punk zene az egy picikét távol áll tőlünk, bár a punk és a rapper az két jó barát, megmondom miért, a punkok is meg a rapperek is abszolút a rasszizmus ellen vannak többek között. Mind a kettő utcai műfaj. Igen, és egy picikét úgy kirija a sok-sok más műfajat rajongók közül. Őket sokan nem szeretik, meg ugye amíg a föld kerek, mindig lesznek punkerek, meg rapperek. És van még egy punkokkal kapcsolatos élményünk egyébként, hogy volt egy punk fesztivál Esztergomba, mint kihívást éreztük magunkénak a dolgot, hogy most ki kell mennünk és meg kell mutatni. Tarajossal szemben, 2 fiatal Józsefás gyerek. És megcsináltuk a bulit, fölhívtuk a punkokat is a színpadra, rappeltettük is őket, és alapvetően szerettek minket, tehát nem dobáltak meg.
mennyire segítik ezeket az embereket. Például, mint minket. Ő miben segítene nekünk? Az érdekel, mondjuk. Aki szeretne befutni, egyetlen egy jó recept van, és egy nagyon rövid receptet fogok mondani. Tessék jó számokat írni. Ja. Hogy csajoznak, meg ilyenekre vagyok kíváncsi, csak ilyenek lennék kíváncsi. Milyen csajokra buknak? Kuka is és Ricsi is, vagyis ő meg én, mind a ketten megtaláltuk a párunkat, ezt gyűrűvel is tudjuk bizonyítani. Alumínium, persze, majd így eleveszem, hogyha elmegyünk csajozni. Köszönjük a hatalmas tapsot, sikítás! És a berepülő női fehér nemüket! Na várjál, erre abba hagyom. Mondom, köszönjük a berepülő női fehér nemüket! Megint nem. Kedvenc női ideálom az a barnás szőkés vöröses, nagy mellű, nagy eszű, nagy pénztárcájú. De mindenben nagy. Igen. Nagy csájú. Nagy szájú, bocs, azt így. Az a te kedvenced már? Nem. Én a saját kedvencemről beszélek. Hát persze. Nekem, aki mosolyog... Mutass rá valakinek, tessék, na, ki a legközelebb? Ott látod? Ott látod? Egyszerűen este a haverokkal elmentünk egy jó kis helyre, sarkontarjába, ami nincs is messze. Azért, hogy kibeszéljük ettől egyik őket, a barátnőket. Mindenféle típuson esett szó, és mindegyikről megtudtuk, hogy miért jó. Az egyiknek az a legfőbb erénye máig, hogy képes szolgáljuk a fiatal az elnyig, egy másik meg azzal büszkélkedhet. Ha évekig fűzöm, akkor sem enged a választék, az nem csak én. De van egy közös gond, a női szeszély, ami kismerő férfiként nem lehet, amíg megpróbálja felegemet, mert az arra is képesek, hogy egy sárkányból csináljon királynak, egyszerre sárkány, királynak, ötlen az ágy, másnál fogalma kívánnám, mert egyszerűen nem viselni nem lehet, szóval egyszerű a lány, mint az egyszerű. A nevünk pontos kiejtése az, hogy Animal Cannibals, ez angolul van, ugye az állat, kanibálok. Amilyen meglepő formában láttuk már kiírva és elhangozni a nevünket, hát ezeket a Ricsi fogja elmondani. Hívtak minket már Animals Cannibalsnek, hogy van? Animal Cannibalnek. Terminals Cannibals. A legfiatalabb rajongóink egy csomó lufit fújtak nekünk. Gyertek akkor, légy szíves, és akkor köszönjük szépen ezt az ajándékot, tényleg. Szia, hogy hívnak? Anna. Tényleg megkapjuk ajándékba? Igen. Ügyes gyerek. A pénzt beszéld meg vele. Oké. Figyelj, következő van, csak egy kérés, hogy akkor lehetne tripla gánsi? Igen. Különben nem lépünk föl. Nem lépünk föl. Igen, jó, hát tudom, hogy János néz picikét meglepő, de hát hogy már itt van egy csomó ember, akkor most már... Én nem ennyi emberre számítottam, ezt Az a baj, tudod, a Kuka az néha, tudod, neki lelke van, tehát ő művész. Háromszoros. Igen. Háromszoros gázsi, plusz, hogyha lehetne még akkor... Igen, és akkor kéne még egy telek? Még egy telek. El kéne akkor a polgármester intézni, hogy kéne egy telek. De ne kicsi, de nem valami kicsi. Hol? Belvárosban? Külvárosban. Valahol a külvárosban. De végülis lakótelepi önkormányzati lakás is jó, nem? Hát vagy egy panel. Egy egész panel. Jó. El van intézve. Akkor mehetünk. Jó, akkor jövünk a színpadhoz. Szia! Fölé mellé? Nem, a Ricsi megvan, tehát a Ricsinek a bal szeme megvan, de miért csinálni? Három puszik? Na, harmadik nem ezért. Három, ez. Amerikai az utolsó. Köszönöm szépen. Kedves egészségedre! 1003. Kapunk egy ilyet, de arra, hogy nem tudunk visszaadni. Szépen. De hogy nem az fogja, te is. Fogom. Te meg oda. Orsi, Orsi. Egyébként, amikor voltunk 2 évvel ezelőtt Salgótarjánban, hát Kuka egy picikét. Én nem emlékszem arra a bulira. Hát, mint két tojás, nem? Bocsánat csak. Mondjad pápá. Pápá nekik. Pápá. Mondjad neki papa, vagy pápá. Papa. Mindenki azt akarja, mindenki keresi, kutatja, mindenki azt akarja, csak menni a csúcs felé. Hello, csumi csácső! Ha nálatok távcső! Ha nincs nálatok távcső! Hello, csumi csácső! Úriembernek adom a mikrofont. Figyelj! 3, 2, 1, és... Hello, csumi csácső! Van nálatok távcső? Ha nincs nálatok távcső! Hello, csumi csácső! Hello, csumi csácső! Van nálatok távcső? Ha nincs nálatok távcső! Csúmi csácső! Te jössz, OSFC! Itt a mikrofon! 3, 2, 1, és... Hello, csumi csácső! Van nálatok távcső?
testem a zenére hangolom, meg egy jó italra, amit szürcsölök. Minek is kéne több? Hey, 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 péntek az én napom. A testem a zenére hangolom, meg egy jó italra, amit szürcsölök. Minek is kéne több? Hey, hey, hey. Reméljük élveztétek a mai velünk tartást is. Kitartás, jövünk még. Megyünk a bűvészdobozunkra, jó? Igen. A galambostuk milyen jól sikerült most, mi? Sziasztok, hello, sziasztok! Akarjuk még hallani? Persze, hogy akarjuk. Kecskeméten vagyunk a People Team táborában. Hát erről Ez egy tanulótábor. Igen, tök hülyeség, lejönnek a gyerekek, és itt tanulnak még. Szerintem nem egyébként ért- jó, nem értjük évek nem óta. jönnek ki a tanulási rutinból, tehát egész évben járnak iskolába, és akkor még itt is lehet nyáron is. De azt súlyjuk meg, azért a tanulás azért nem olyan kemény, mint otthon az iskolában. Kecskenyúzás szerkesztőségébe megyünk most be, ahova unatkozó űrhajósokat várnak. Nézzük meg. Próbálkoztak itt többféle előadóval és fellépővel, csak mi azt találtuk ki annak idején, hogy egy picikét ilyen érdekesebb legyen, és ne csak egy fellépés legyen ez az egész, hogy megjövünk, fellépünk, hazamegyünk, hogy egy picikét ilyen információkat lehessen rólunk megtudni. Éppen ezért találtuk mi ki azt, hogy egy első körben még csak egy ilyen beszélgetés, mi mondtunk magunkról egy pár információt, és hogyha volt kérdés, akkor megkérdezték tőlünk. Munkanélküli voltam, vagy csak bérleti rapper vagy? Remek a kérdés, tehát ezek szerint már jártak rokonságból vagy ismerősök közül a munkanélküli központban, hogy azt mondják, a munkanélküli vagy, menjen rappeljen, keressen sok pénzt, legyen milliós, és akkor minden szép lesz. Ciki, én akartam munkanélküli segélyre menni, de én nem mentem, viszont én voltam. És akkor ott mondták neked, hogy rappeljél? Nem. Nem ott mondták. Nem, ott nem mondanak azért ilyet szerintem, mert azért nem olyan könnyű mennyire ez. Milyen volt a báránnyal? Jó, benne volt a kérdésben a válasz, tehát a báránnyal. Így van, tehát ez benne volt, nagyon jó volt. Itt pár zenekartól meg hallottuk, hogy ők is jöttek ide, de hogy nem bírták kezelni annyira a kedves zsibongó fiatalságot, hogy itt Nincs nálunk sokkoló, nálunk mindig van sokkoló, vipera, tehát bármi gondolok, csak előkerül és gázkörbe körbefújunk, és akkor... Persze, akkor egyből mindenkiből kezes bárány lesz. Ez jó, az a stroboszkóp, csak lassú. Szevasztok! Még nem vagyok kész, csak most kezdtem el. Azt mondják, hogy le fog szakadni. Miért szakad le? Nehéz vagyok? Akkor takarodjak le. Jó, megyek már. Ne haragudj, ez így nem lesz kóser, ne könyököljél rá, szerintem igazából zavarod itt a többieket, úgyhogy így kimennék kérlek, mert itt nagyon-nagyon nem. Nem kell azért sírni, hát van ilyen. Most éppen van rajtatok, ugye? Nem bugyi, alsó nadrág van rajtam, fekete és boxer. Maradjál már csönd, a pénzt is akarunk keresni. Számla nélkül eladó a CD, számla nélkül! Olcsóbban megjelent! Sokkal jobb lenne több élőbuli, mert igazából ez mind financiális kérdés, hogy manapság egy élőbulinak a feltételei ugye azok eléggé a
a materiális eszközökhöz kötődő dolgok. Hát rajtunk nem múlik, ez a szervezésen múlik általában. Mi meg inkább csak a kísérő személyzet vagyunk, nem a szervezés részében. És milyenek látod a srácokat így jó pár év távlatából? Mennyit fejlődtek, mennyit változtak? Ők eleve nyitott, jókedvű emberek, akik mindenre nyitottak, és mivel mi a zenészek így eléggé különböző helyekről verbuválottunk össze, ők elég nyitottan, toleránsan kezelték a dolgot, mi meg tiszteltük a produkciót. És ebből 10 év távlatában összeérett egy olyan fejlett, felnőttes dolog, ami miatt még mindig egy ilyen családként működik ez a zenekar. Most mondjuk Pesthez közel vagyunk, és most nem kellett buszt bérelnünk külön ezért, mert bérelni szoktunk buszt, hogy ilyenkor akkor együtt menjünk. Nagyon jó a légkör, tehát amikor így egy légtérben vagyunk benn, azért 8 teljesen más stílusú és felfogású ember világnézete gyorsan találkozik, és hát most már több mint 10 éve zenélünk velük együtt, tehát ők kísérnek minket itt a színpadon. Ilyenkor a közönség általában már türelmetlen szokott lenni, mert nem értik ezt a helyzetet, hogy ilyenkor még miért húzzuk mi az időt, ez ilyen sztáralűr, hogy miért nem megyünk föl és miért nem kezdjük el. Hát ilyenkor ők azért zenélnek, hogy pontosan arányaiban a hangszerek egymáshoz képest kivehetően és jól szóljanak. Tehát most ez a kötelező jellegű hangbeállás van, amit ők most egy kicsit ilyen zsemmelésbe vittek át, úgyhogy majd mindjárt szigorú arcunkat fölvesszük a Ricsivel, és megpróbáljuk egy picit fegyelmezni őket olyan szinten, hogy akkor most rakjuk össze már a zenekart, és lassan elkezdhetjük a koncertet. Azt tudják esetleg, hogy mit jelent magyarul az Animal Cannibals? Már lefordítva magyarra? Hát ezt nem tudnám megfogalmazni. Nekem tetszik a zenéje, aztán kész, ennyi. De... Kérdezi, hogy mit jelent az Animal Cannibals? Nem tudom, én nem tudom lefordítani. Valamit mégis próbáljunk. Hát valami jó, vagy valami ilyesmit jelent. Hát én szerintem, nem? Vegetáriánus kannibálok. Elméletileg állattevő állatok, vagy valami? Vagy emberevő állatok? Vagy kannibál állatok? Vagy valami ilyesmi lesz? Kitakarít itt és kitakarított. A takarító nő mindenhol kitakarított. Jó takarító nő, jó takarító nő. Kitakarít itt, kitakarított. A takarító mindenhol kitakarított. Mert nem mindenki képes arra, amit ő csinál, kefét fog a kezébe és sikál. Jó takarító nő, jó takarító nő. Takarító nő, jelje. Nagyon jó csapat, együtt van nagyon. Szuper. Mi a legnagyobb erőssége ennek a csapatnak? Legnagyobb erőssége? A srácoknak a rögtönzési képessége, meg ahogy tényleg a bulikat nagyon jól tudják irányítani, az emberekkel megtalálják jól a kontaktust. Nagyon fontos. Sziasztok! Egy autogramot. Tessék? Kaphatunk egy autogramot. Egyet, kettőt, vagy külön-külön egyet? Egyet. Összesen egyet? Igen. Oké, lehet ilyen vastag filccel is? Akkor addig fogd meg légy a mikrofont, jó? Plusz valami szép dal. Sziasztok, miért lehet ajándék? Speciálisan ma estére nem készülünk meglepetésem, az lesz a meglepetés, hogy nem küldünk senkit haza a sátorból, sőt megpróbáljunk a bentülőket táncra bírni. Gyerünk, gyerünk, te is becélsz, elment a kalauz, elő a bankot, a gyerünk, játsszuk el a vonatrablót, hobbjuk el a utasok rossz kedvét, aki nem tart velünk, jobb, ha lelép. Nagyon laza csávó, és szerintem nagyon természetesek egyik. A mi zenekarunk az egyetlen olyan, amiben 4 darab hangmérnök is zenél, és a Laci közöttük a leginkább olyan, aki még díjjal is büszkélkedhet, hiszen Arany Zsiráf díjas hangmérnök. 2000-ben kaptam egy szép Arany Zsiráfot a 2-es jazz meg az lemezért, úgyhogy elő is lehet kérdezni, nem fogok válaszolni. Büszkék vagyunk a Laci. Így van, büszkék. Hát nagyon izgultam, ott ültem a székbe, és akkor egyszer csak mondták a nevemet, és fölmentem, tehát így nyert. Elég egyszerű. A dobos fiú, a Kapiás Gábor és én dolgoztunk egy stúdióba, és egyszer csak beállított 2 ilyen őrült, és elkezdett üvöltöző takarítónő, és azt mondták, hogy ebből dal lesz. Mi akkor azt mondjuk, hogy ti tudja, hogy komplett hülyék vagytok, és nem hiszük el, hogy ebből valaha, nem az, hogy sláger, ez bárki meg akarja ezt hallgatni tévébe, rádióba, szerintem a kiadók is 2 lábba fognak kirúgni.
család, ez egy nagy család, tényleg. Milyenek a srácok? Kedvesek. Komolyodtak. Úgy viselkednek, ahogy egy 32 éves embernek viselkednie kell. És milyen mellettük énekelnek? Jó, egyszerű. Szeretjük egymást. Tehát nem nehezíti meg a viszonyt az, hogy ez pusztán egy munkakapcsolat. Azt gondolom, hogy barátinak mondható. Mindenki elmegy mindenkinek az esküvőjére. Nagyon szép. Nagyon jól érzem magam. Hát idestova 11 éve zenélünk együtt, sőt én már 12 éve dolgozom együtt a srácokkal, nem csak színpadon, hanem stúdióban is, és maximálisan jó a kommunikáció, tök jól megértjük egymást, és hát milyen? Hát poén. Buli velük együtt dolgozni. Mint tudjuk, az Animal Cannibals legutolsó 2 lemeze, az egy úgymond trilógiának az első és második része volt. Én nagyon remélem, hogy ebben az évben még összehozunk egy harmadik részt. Talán, ha nem is idén, de jövőre meg is jelenik. Én bízom benne, hogy azért ennek a dolognak még van jövője, és az emberek kíváncsiak az Animal Cannibalsre, nem csak a színpadon, hanem még a lemezen is. A batai bulik azok mindig óriásiak. Én szerintem most megint oda pakoltuk magunkat, és hát én bízom benne, hogy ezt a sort ezt fogjuk tudni folytatni. Főleg a Ricsi a király! Főleg a Ricsi. Nem, azért főleg a Kuka a király. Nem, Ricsi. Veszélyes az út! Hazafelé! Veszélyes az út! Hopp! Hazafelé! A Soproni Volt Fesztivál egyetlen kőházában lakunk, amit pont a fúvózenekar mögé rejtettünk el. Ebben a házban nincsen víz és áram is éppen hogy csak van, de cserében nem kell messzire menni mondjuk az embernek, hogyha hajnalban esetleg összeesik. Azért azt tudni kell, hogy mi most már évek óta lenn vagyunk egész végig a Volt Fesztivál, a 0. naptól elkezdve az utolsóig. És hát ilyenkor, amikor az ember mondjuk tényleg elfád és haza akar jönni, akkor néhány méterre kell csak menni, és már is otthon találja magát. Megnézzük, Kuka fölébredte már. Egy csomó szoba van itt, de csak egyben lehet lakni igazából, a fő kapcsoló szobájában. Megnézzük, hogy ébren van-e már. Úgy tűnik, hogy már ébredezik, ahogy mondtam, csak fúvózenére hajlandó fölébredni. Szia, szia! Akkor, amit kértél, a fúvózenekar itt van. Köszönöm szépen, nektek is boldog szülinapot. Tegnapi este az inkább hajnalig tartott. Merre fele jártál? Én nem tudom. Egyébként a szobában többen is lakunk, ők például a zenekarunknak a DJ-je, ő az, aki scratch-el nálunk, hát neki is hosszú volt a munkaideje. A legfontosabb szoba szerintem a higiénia szempontjából a fogmosószoba, bár se áram, se víz nincs ebben a házban, de azért mégis mi itt szoktunk fogat mosni. Hát éppen már Kuka itt mossa a fogát, és hát én felhívom a figyelmet a tükörre is, amely kristálytiszta képet ad. Tehát a tükörre lehet nézni, de azt hiszem másra nem. A háttérben már gyülekeznek a rajongóink, akiket onnan lehet megismerni, hogy Korn, illetve Depresszió, illetve Kispályosa Boys feliratú pólóban vannak. Ez gyakorlatilag elterül hadművelet, mert hogy miért? De mondjuk el. Akkor mond, igen. Mert hogy e-mailben, interneten mindenkinek felhívtuk a figyelmét, hogy áruhába jöjjenek, hogy azért ne ismerjék föl őket igen, sokan. meg olyan kellemetlen volt múltkor is, amikor csak miattunk jött el a 100 millió ember. Ők tipikus Animal Cannibals rajongók, akik tényleg napok óta itt állnak. Szevasztok! Hello! Láttam az áruhát, hogy Korn pólóban, itt úgy csináltok, mint a Korn rajongók lennétek, de igazából Animal Cannibals rajongók vagytok, és azért vagytok itt 2 napja, hogy minket elsősorban lássatok. Hogy készültek a mai napra? Hát végül is nem készültünk se, hogy ma jöttünk. Csak miattunk, ugye? Hát miattatok persze. Igen. Következzen a backstage, vagyis a kulisszák mögötti rész. A zenekarok itt töltöznek. Itt telefonál éppen egy híres ember, ő talán azt hiszem a Kornból az egyik tag. Hello, you are from Korn?
Bocs, csak igen, a kornból vagyok, csak mi a pop változat vagyunk, mi a popcorn vagyunk. Ja, értem, rengeteg világsztár öltözik különben itt, és hadd mutassam meg, hogy milyen elit WC-k vannak. Előre ide készített például a kézmosó, amiben valóban van szappan. A melegvíz valóban melegvíz, nem kell sorbálni, a WC-k ragyogóak, és nem az a legvékonyabb WC papír van bennük, hanem az a jó vastag, az a finom, és hát itt a csoda, amiről gyakorlatilag minden egyes fesztivál látogató álmodik, zuhanyzó, bekészített női, illetve férfi tusfürdővel, forró vízzel, és hát fogmosó helyekkel, hát ez tényleg egy álom egy fesztiválon. Meg is nézzük, hogy néz ki egy olyan WC, amit egy átlagos fesztiválozó használ. Hát mondjuk fontos egyébként, hogy ez a zöld kallantyú, ezt fordítsátok el, ha bementek pirosra, mert különben rátok nyithatják az ajtót. Ez szerintem teljesen korrekt és tiszta, és egyben van. Másikra már rá van írva, hogy privát férfi WC, meg női is egyébként, de nagyon privát. Tehát ez biztos csak páran használják, tényleg tiszta. De hogyha ezeket a WC-ket megnézzük, még lehet ilyen elhagyott tárgyakat is találni, vagy akár valakit, aki erőlködik. Csukd már be! Ezért érdemes fesztiválra járni. Ezt vettem a kukának születésnapjára 2 évvel ezelőtt, de már le akarjuk cserélni, mert már régi, nem? Tehát azért még szereted? Azt mondtad, nem lehet más színbe kapni, akkor nekem ez nem kell. Jó, hát most 2 évig használtad végül is, akkor majd jövőre a születésnapodon kapsz egy másikat. Jó van, na, elintézzük, vigyük már föl. Jó, hát tiéd a helikopter, semmi közöm hozzá. Na, most menjetek, játszatok egyet vele. Mehetünk? Menjetek, játszatok. Ó. Na, hadd menjenek a gyerekek! Végül is megkapták most a helikoptert tőlem. Na, hallom, már fölpörgött a gép. Hát hadd játszanak a gyerekek, na ez az. A Soponi Volt Fesztivál fölött vagyunk, és hát az Animal Cannibals koncerten azért sokkal többen voltak. Ez most egy ilyen, hát hogy mondjam, egy ilyen gyérközönség, amit most lehet látni. Mondtam nekik, hogy ne vigyék el messze, ott játszhatnak vele, megcsinálják ezt a klasszikus fordulót, így a filmekben tanulták ezt. Figyelj, most így elindul majd hirtelen fölfelé. Egyébként 10-ből 7 ember ezen el szokta hányni magát, tehát elindul élesen fölfelé, és beejti az orrát mindjárt előre. Ez az. Igen, és most integet Kuka nekünk, integet, hogy lassan majd szálljunk le, mert nem tankolta teljesen tele a gépet. Nem olcsó az üzemanyag, tehát ezért nem szeretem így nagyon kölcsönadogatni, mert sokat repülnek vele, akkor nehezen fogok hazajutni. Egy icipicit lejjebb jöttünk, nagyjából a bungee jumping magasságában vagyunk most, tehát így már gyakorlatilag ki lehet venni az arcokat. Ott van a Tibi például, meg Sanyi, ott van Endre hátul, a Enikőjék, a Patricia. Egyébként elárulom, Sopron-Budapest 50 perc, mert most jó hátszél van. Egyébként 1 óra 10 perc lenne. Tehát most hamar otthon leszek még szerintem. Lassan szólok is, hogy akkor a vacsit készíthetik. És egy picikét lebegni fogunk a nagy színpad fölött, hogy elvonjuk a figyelmet a fellépő zenekarról. Ez itt a legnagyobb buli! Ez itt a legnagyobb buli! Ez itt a legnagyobb buli! Ez itt az Animal Cannibals! Ez itt a
Itt a Volt Terasz, egy csomó ember táncol. Most én vagyok a videódiszkos, ami azt jelenti, hogy van itt egy videókeverő, van, aki DVD játszok, van egy ilyen kontrollmonitorom, és próbálom a közönséget szórakoztatni zenékkel. Az átlagos diszkos az simán berakja a számot, de nekem kép is van hozzá. Nagyon fontos csocsó mérkőzésben csöppeltünk bele. Most lányok, nem tudjátok, hol fogunk ma fellépni? Hát nem, sajnos. Hát ők nem tudják, és be is kaptak egy gólt. Bocs, ne haragudjatok! Szia, bocs, nem tudod, hogy hol lépünk ma fel? Ja. Tudja, csak nem árulja el. Köszi! Ja. Ennyit tudod. Hol fogunk ma föllépni? Táncdalfesztivál sátor. Táncdalfesztivál sátor. Meglátjuk, hát ha ott is keresünk valamit. Jó étvágyat kívánunk! Ez nagyon finoman nézett ki. Nem, majd később. Na, továbbra is keresem, hogy hol fogunk fellépni, mert fogalmam sincs, és lassan szorít az idő minket. Itt a srácok, ők fogják tudni, hogy hova megyünk ma. We've come from Dubai. Dubai? Yeah. Which part of Dubai? From mainland. Sharjah, Dubai, Ras Al Khaimah? No, it's Bar Dubai. Bar Dubai. Tehát egészen Dubájból jöttek ide azért, hogy minket lássanak, vagy nem. Ez majd kiderül, de fogalmuk sincs, hogy mi hol fogunk föllépni. Megyek tovább. Láttam ezt a fiút egyszer. Nem te vagy az Izi abból a valamiből? Az a abból a f***ból, de én vagyok. Kérdés az, hol fogunk ma fellépni, te vágod? Igen, erre itt van egy lángosos, 2 utcával balra, ott, ahol azt a vaníliafagyit árulják, ott fogtok ma felépni, láttam, ki van írva. De jó, végre tudom, hogy hol fogunk fellépni, na nyomás oda! Gyere már föl kicsit kamerával, föl tudsz mászni? Gyere már föl, gyere! Mert ott csinálunk egy ilyen házi videót otthonra. Gyere, ne ott már, ne menj már körbe! Hadd menjen már körbe! Csinálunk egy ilyen házi videót otthonra, a kukának lesz meglepetés videó a 40. születésnapján majd. Még nem tudok és én szeretnék majd egy meglepetés lesz. Egy olyan felvételt beltenni, amikor mindenki azt tudod, hogy Kuka MC! Várj, ez így túl egyszerű, a végén ugorjak be? Igen. Jó. Csak hogy akarjátok? Olyan teste van, mint egy fókának. De egy ilyen kifosabb fókának. Jó? Először egy ilyen ütemes sarcra, jó? Azt mondj, Kuka MC! Kuka MC! Kicsit hangosabban, és sűrűbben, figyelj! Kuka MC! Fiatal! Hangosan eljön! Kuka! Még jobban! És még több szó! Gyerünk fel a kész! Kuka MC! Halljam, hogy Kuka MC! Mondtam, ha esik az eső, teltházas bulit csinálunk. Hódmezővásárhelyen vagyunk, de azért itt, mert hogy ide már visszahívtak minket, és nem csak fellépni, hanem műsort vezetni. A Hódmezővásárhelyi Városi Napnak gyakorlatilag mi vagyunk a házigazdái. Hangróba, figyelj! Hadd halljam, hód! Fogalmasabban, hód, figyelj! Gyerünk, hód! Jó, ez így már jó. Kezeddel ugyanúgy, mint a... Ezzel célra tartok? Igen. Akkor mehet. Most fölvettem, és ez nálam úgy működik, mint egy kapcsoló. Innentől kezdve nincs esélye annak a farőnknek. Kedves nézők, lehet, hogy ez lesz az adás végső pontja, de én innen addig tovább nem megyek, amíg bele nem sikerült találni abba a tönkbe. Lehet, hogy tönkre megyek. És ha összejön öntől, hát kértem én, kit el, ha béna volt a legelején. Ez gyakorlatilag olyan, mint a szülés, csak visszafele. Visszamegyek a buróba. Nagyon finom, távol kell. Az a helyzet, hogy már nem nagyon hallok semmit, tehát
az nem egy, hogy légmentesen vagy vízmentesen le leszek itt fürve, hanem konkrétan hangilag is kevés jön be. Más dolgom nincs, tehát gondolom, mit ugolj le, ugolj le, ugolj le, ugolj le. Begugol? Igen. Most kell találni, mi sem egyszerű, de ugyan az egyszerű. Most állom. És a tapsom dolga? Igen, a tapsod az elmaradt egyelőre, de most megkapod. Mondjuk most elkezdek futni, jó? Jó, most kezdj el futni. Jó, elkezdtem. Egyet, szeleltél. Megint megszülettem. Anyu! Ez itt a legnagyobb buli! Ez itt egy gyilkos pillangó! Gyilkos spoilerkel! Ez itt a tapsos rész! Na gyerünk, hé! Kezeket fel a magasba! Hé! Vásárhely, gyerünk le ajtabba! Kinek kell a gyilkos cucc? Figyelj, útjára engedem! Gyerünk! Menjél, repülj! Gyere nyakra! Csak nyakra! Emmel! Na gyerünk összhangerő! Egy! Ez itt a legnagyobb buli! Ez itt a legjobb! Mivel fúj a szél, azért menjünk közelebb. Ne, jó, hogyha gagyizunk, akkor gagyizunk. Jó, mehet. Ja, értem. Eltalálta kétszer. Most lőhetek én, vagy? Így van, most te jössz utána, szépen folyamatosan. Csőre töltötted? Igen. Másodikra meg volt. Várjál, célra tart. Menj onnan! Menj onnan! És szóltam! Szóltam! Szavaztok. Nagyon ügyesek. Jó voltam. 3, 2, 1, start! Na gyerünk! Hű, de elstartoltam ezért. Hű! Hajrá én! Igen, hajrá! Hajrá én! Látom, egyelőre a harmadik helyen vagy. Hozzáteszem a szánalmas harmadik helyen. Kész, sajnálom, kész. Muszáj, persze, hogy muszáj. Különben azt hiszik, hogy senki nem rajong értünk. Köszi! Szívesen, sziasztok! Találkozunk 10 év múlva. Hello! Hello! Utolsó búcsúsztára van még időm. Nekünk a kettő... Mi van? 2? Meglátjuk, hogy látom, felizgatod magad, jó? 2. Egy szám, jó? Egy szám lesz. Egy szám, tehát következik a péntek, a Mi Napunk című nóta, a belassított kukával és a közösség nagyon tapsa után. És hát mi hoztuk el magunkkal a takarítónőt, ezt már nincs időnk eljátszani, úgyhogy ezt most csak így... Hatszadok péntek az én napom, így van, bizony! Hey! Viszont ezt muszáj lesz végigtapsolni! Mondom, muszáj lesz végigtapsolni! Na vagyunk, akik Hóközővásárhelyen sikerült előadnunk ezt a számot, Somló Tamással együtt! Hol van? Jó, nem a hétfőn, hogy a többi kész-kész